Sziasztok! Korábban már beszéltem az Azure-ről és az AWS-ről, mint lehetséges felhőplatformról 2026-ban. Most a Google Cloud-ról beszélek, ami egy AI First felhőplatform. Látni fogjátok, hogy 2026-ban nem az infrastruktúra a döntő, hanem az AI ereje. Miért válaszolok a Google Cloud-ot? Itt az AI nem kiegészítő, hanem alapszolgáltatás, azaz alapértelmezett. Az adat és a mesterséges intelligencia szorosan együttműködve jelenik meg, és ez egy alternatíva lehet az AWS és az Azure mellett, hogyha valaki újabb felhőszolgáltatót keres. A Google ökoszisztémájában jártasok számára ez egy nagyon könnyű ugrás lehet, hiszen ugyanazt a megközelítést alkalmazza. Kicsit ugyanúgy is néz ki, mint egy Gmail, egy Google Drive, vagy éppen egy Meet. Mik a fő erősségei? Amint említettem, a Google egy AI First cég. Ez a stratégia azt jelenti, hogy a Google minden termékét és szolgáltatását a mesterséges intelligencia köré építi. Saját modelljei vannak, és nem mások által fejlesztett modelleket használ, mint mondjuk az Azure vagy az AWS. Adatfeldolgozásból induló platform volt, ezért az adat az nála mindig kulcsfontosságú szerepet játszik, és a nagy mennyiségű adatok kezelése is. Mérnöki fókusszal rendelkezik, így a felület sokkal logikusabban épül fel és egyszerűbb is. De milyen technikai háttérrel rendelkezik? A hagyományos felhőszolgáltatások mellett, mint virtuális gép, hálózat, adatbázisok, abszolút meghatározza a mesterséges intelligencia, és ezen belül is a Gemini modellcsalád. Itt a multimodális modelleket, az AI modelleket natívan tudjuk igénybe venni. Szövegalkotásra, képalkotásra, videókészítésre, hang- vagy zenekészítésre is. Van egy központi AI rétege, ez a Vertex AI. Ráadásul nagy mennyiségű adatot, több millió, több százmillió rekordot is nagyon könnyen tudunk kezelni, nem csak azért, mert erős az adatkezelésben, hanem azért is, mert ezt könnyen tudjuk integrálni mesterséges intelligencia megoldásokkal. MLOps és prompt alapú workflow-kat tudunk igénybe venni néhány kattintással. Az infrastruktúra teljes mértékben az AI-hoz van igazítva, és ehhez is van optimalizálva. A tanulási görbéjét gyorsítja, hogy nagyon jó minőségű dokumentációja van. Könnyen használni, vannak benne kész vagy félkész megoldások, amelyeket szinte azonnal futtatva például parancsokat, rögtön működő megoldásokat láthatsz. Ami abszolút sikerélményt tud jelenteni bárkinek, hogyha hagyományos vagy mesterséges intelligencia demókat szeretne kipróbálni. Habár kisebb közössége van, de sokkal fókuszáltabbak ezek a csoportok, ahol nagyon sok segítséget kaphatunk. Kinek lehet jó választás a Google Cloud? Azon szakemberek vagy érdeklődők számára, akik a mesterséges intelligenciával szeretnének foglalkozni, vagy az AI-ra szeretnék építeni a jövőjüket. Adatorientált gondolkodású szakemberek, akik nagy mennyiségű adatokat szeretnének kezelni, megfelelő és modern módon. Olyanok számára, akik a kutatásból a termékfejlesztés felé szeretnének haladni, és persze azok számára is, akik kísérletezni szeretnének valami egyszerű, vagy bonyolultabb megoldással akár. És mikor nem ideális számodra a Google Cloud? Például akkor, hogyha a klasszikus Enterprise Lift and Shift megoldással szeretnéd a szolgáltatásaidra felhőbe költöztetni, hogyha erős Microsoft függőséged van, akkor sem neked ajánlom ezt a felhőplatformot, akkor sem, hogyha te kizárólag infrastruktúra megközelítéssel rendelkezel, vagy infrafókusszal rendelkezel, hiszen itt abszolút nem ez lesz a lényeg. Itt a kész megoldásokat sem feltétlenül úgy kapod majd meg, mint a másik két felhőszolgáltatóknál. Itt nem tudod követni azokat a mintákat feltétlenül, amit más enterprise szolgáltatóknál megtalálsz, itt sok esetben neked kell felépítened nulláról, kicsit saját kútfőből ezeket a megoldásokat. Tehát összefoglalva, a Google Cloud AI megoldásokban extrém módon erős. Habár háttérbe van szorulva, hiszen csak harmadik szolgáltató a piacon, az AI miatt most lehetősége lehet a felzárkózásra. Remélem érdekesnek találtad a videót, lesz hamarosan több is, addig is iratkozz fel a csatornámra, kövess be, olvasd cikkeimet, és köszönöm, hogy itt voltál, köszönöm a figyelmet. Szia, szép napot!